Megfelelés nélkül. Szeretettel köszöntelek, Brezovai Gábor vagyok, tapasztaltató tréner. Mi az, hogy megfelelés nélkül egyáltalán? Van-e lehetőségünk megfelelés nélkül élni? Újra visszatérek az egész tréning folyamom alapjához, hogy az életed, az életem mindig belőlünk indul ki, a tiéd belőled, az én életem pedig belőlem indul ki. A helyzet az, és elnézést, ha esetleg olyan témába nyúlok, amiben mondjuk te másképp gondolkozol. Én ezt elfogadom. Viszont amióta én így gondolkozom, hogy nem egy duális világot látok, és nem azt érzem, hogy itt dualitás, jó és rossz, fény és sötétség van, ugyanis a fény az valóban létezik, a sötétség pedig csak a fény hiánya. Ezért úgy érzem, hogy nem duális világban élünk, hanem én vagyok az, akiben az élet él bennem egy fény, él bennem egyfajta isteni lény, benned is, mindenkiben. És ez az élet, ez rendelkezik egy egyedülálló rezgéssel, egy egyedülálló lenyomattal. Ezzel az egyedülálló lenyomattal születsz meg, ami csak rád jellemző. Olyan szülőket választottál, akiktől azokat a tulajdonságokat fogod megkapni, amire ebben az életedben a legnagyobb igényed van, hogy meg tud valósítani mindazt, amire születtél. Akkor is így van, ha nehéznek élted meg a gyerekkorodat, ha nem volt a szüleiddel kapcsolatod, lehet, hogy nem is ismered őket, vagy lehet, hogy csak az egyiket nem ismered, vagy átestél egy válláson, egy pokoli válláson, ahol bántották egymást a szüleid. Ez előfordulhat. De azt látom, hogy amikor megtaláljuk azt, akik vagyunk, akkor elkezd harmonizálódni körülöttünk a valóság. Amikor te kifelé nézel, és azt nézed, hogy reagálnak rád az emberek, és te arra reagálsz, akkor egy kutyaszorítóba kerülsz, egy inverse folyamatba kerülsz, mert a valóság, amit tapasztalsz, az belőled indult ki, rád rezonál, rád reagál. Akkor, amikor te tulajdonképpen a reakcióra reagálsz, akkor belekerültél egy mókuskerékbe, amiben rohangálnak a kis mókusok, meg a hörcsögök az akváriumban, meg a ketrecben. Mert akkor csak rohangálsz és kergeted a saját farkadat, és nem érted, hogy miért nem tud az életed elmozdulni egy alapállapotból, és mindig ugyanazt tapasztalod néhány évente, ugyanaz a kör, ugyanaz a probléma, van 3 házasságod, ugyanoda kerülsz, 8. munkahelyeden vagy, ugyanazt tapasztalod meg. Hát ez ezért van, mert sokan azt gondolják, hogy a körülöttünk lévő világot kell figyelni, és arra kell reagálni. Ekkor kerülsz ebbe az állapotba. De mivel az életed belőled indul ki, és mindaz, ami körülötted van, az reakció rád, ezért te vagy a főnök. Az élet benned van. Belőled rezonál ki. A nap teljességében, az életed teljességében valamilyen rezgés állapotban vagy, amit a tudat állapotod határoz meg. Ebben benne vannak a tudatalatti beidegződések is, és benne vannak a tudatosak is. Benne vannak a gondolataid, annak is rezgése van, benne vannak a kimondott szavaid és tetteid. Minden, aki vagy, minden, amit élsz, az egy hatalmas információs közeg, egy információs adóvevő, és ezt az információt, amilyen rezgésen te vagy, ezt folyamatosan sugárzod magadból, mint egy jeladó. És erre a jeladóra rezonálnak a körülötted lévő emberek, állatok, természet, minden, ami valóság, az rád rezonál. Amikor te elkezdesz magadhoz közelebb kerülni, és már nem megfelelni akarsz a környezetednek, mert a probléma ott van, hogy azt gondoljuk, hogy ha bent vagyunk egy munkahelyen, tanárok, iskola, család, akkor mindenkinek meg kell felelni, de akkor, amikor te olyan viselkedés mintákat veszel fel, amit úgy vélsz, hogy az a másik embernek jó lesz, és akkor majd szeretni fog téged, akkor azt a csodát, ami benned van, azt elkezded torzítani, és egyre távolabb kerülsz magadtól. És ennek lesz egy feszültsége, ami benned nyilvánul meg ez a feszültség, stresszes leszel.
Egyre több stresszes dolog történik. Minél távolabb vagy attól, aki vagy, olyan, mint hogy egy ilyen rágógumi, amit folyamatosan nyújtasz, és minél messzebb vagy attól, aki vagy, annál jobban húzza vissza, és ez a feszültség, az egy nagyon nehéz, elviselhetetlen terhet rak az emberre, és akkor jönnek a betegségek vagy balesetek. Amikor nem akarsz megfelelni, hanem elkezded szép fokozatosan felépíteni saját magad, megismerni saját magad, amit úgy kezdhetsz el, hogy az értékeidet összeírod. Minden eredményedet az életben összeírsz, amit csak elértél valaha. Én minden tanítványommal így kezdem, hogy elkezdjük összeírni az értékeket. És akkor nem a hibáidra fogsz reagálni, amit mindig is a szemedre hánytak, a szüleid, a tanáraid, az egyesek, a piros beírások, a hibák kijavítása a dolgozatból, hogy a hibáidra kellett figyelned, mindig nem az értékekre. És hogyha volt egy 50 pontos dolgozatod, és csak 30-at értél el, akkor azt mondták, hogy úristen, ez semmi, ez nem ér semmit, hát dehogy nem ér. Hát gyakorlatilag 60%-át jól oldottad meg a feladatoknak. Ha 50-ből 40 pontot érsz el, akkor már a 80%-át megoldottad a feladatoknak. És ez csoda. A többségét tudtad. És hogyha végig gondolod ezt, hogy egyébként akkor te neked van egy jó tudásod, akkor elkezded magad inspirálni, hogy már csak azt a pici 20%-ot kell megtanulni, mert a 80-at már tudom, és ez egy megváltoztatja a teljes hozzáállásodat. Nem arról fog szólni, hogy milyen hibáid vannak, és azokat ki kell javítani. Egy túrót. Nem kell kijavítani azt, ami nincs, mert az összes hiba, amit elkövettél az életedben, csak a tanulási folyamat, semmi több. Nem hiba, csak a tanulás lényege, hogy amikor valamit elkezdünk, valamit szeretnénk ide betenni, vagy gyakorlatban elsajátítani, akkor természetes, hogy nem tudjuk azonnal tökéletesen. Gyakorlat teszi a mestert. És ezért én azt mondom, hogy nincs is kudarc, hanem mindig, amikor megtettél valamit, megéltél valamit, akkor gyakorlatilag figyeld meg, hogy a nagy részét a dolgoknak jól csináltad, és egy kicsit kell hozzá venni, egy kicsit nagyobb gyakorlat, vagy nagyobb tudatosság kell hozzá. Ennyi az egész. És az viszont tanulható, folyamatosan fejleszthető, és egyre nagyobb önbizalomra teszel szert. Egyre inkább úgy érzed, hogy közel kerülsz magadhoz, mert megismerted a jó tulajdonságaidat, körbe kérdezted az ismerőseidet, akár a régi tanáraidat vagy szüleidet, hogy mi volt gyerekkorodban az igazi jó tulajdonságod, elkezdesz arra hangolódni, ami jó benned, megnézed, mi az, ami érdekel, mi az a dolog, amit nagyon szívesen csinálnál, amihez van tehetséged, hiszen az adottság az maga a szerszám, ami benned van, mint lehetőség. A képesség azt jelenti, hogy van róla a képed, van vágyad, érzed, hogy mit csinálnál szívesen, és egyszerűen elkezded csinálni, elkezded tenni, és akkor a belső vágy, az adottságaid, amivel meg tudod oldani, és az elmozdulás, a tevés, a tehetség egyé válik benned, és elkezdenek jönni az eredmények. És amikor így élsz, akkor soha többet nem kell megfelelned senkinek, mert olyan emberek fognak a környezetedbe kerülni, akikkel könnyű együtt lenni, mert mindig olyan emberek vannak körülötted, akiket a terezgésed hívott be hozzád képest a valóságodba. Egymást hívtátok be, mert azonos rezgésen vagytok. Megszólaltatjátok, összerezektek egymással. És hogyha neked emelkedik a tudatállapot, és egyre közelebb kerül saját magadhoz, akkor magasabb tudatállapotú emberekkel fogsz találkozni, és amikor igazán bekerülsz oda középre, akkor az a helyzet, hogy csupa olyan emberrel fogsz találkozni és kapcsolódni, akivel neked jó és könnyű, és a konfliktusok szép fokozatosan eltűnnek az életedből. Úgyhogy érdemes megtanulni, hogy hogyan ne feleljünk meg az égvilágon senkinek, mert amikor önmagunk vagyunk, akkor úgy vagyunk jók, ahogy vagyunk. Köszönöm szépen, hogy velem voltál ebben a videóban. Ha úgy érzed, hogy érdekel ez a téma és ki akarod bontani, nézd meg még a honlapon a többi videómat, vagy gyere el egy jó kis tréningre és tapasztald meg, milyen is köztünk lenni. Hello!